Jó napot kívánok, hölgyek, urak! Itt továbbra is a hírtorony híradó, és Kajtár Attila sportárs fordítatja a korábban be nem fejezett mondani valóját. Kérlek, Attila, folytasd. Tehát a következő rokontenyésztési mód lehet az apa-lánya párosítás. So the next method of inbreeding, it will be the parental inbreeding, so the paternal, so with the father and the daughter pigeon pair. És ott ugyanúgy érdemes az utódokat, a kapott utódokat testvérpárosítások az előző módon végigvinni. And it's effective to carry on this inbreeding with relative inbreeding of the offspring of this pair. Tehát, ha jól értem a receptairól, ami apa-lánya párosításból kijön utód, még azokat testvérpárosítás nem nagyon szoros rokontenyésztéshez? Nem. So as I understand it, the original pairing is a father and a daughter pair, which will be bred, and from the offspring of this pair, the offspring will be inbred with just sibling inbreeding. Right, yes, that is... Na most erre a kérdésre akkor tisztázni kell valamit. És itt jön a Hardy-Weinberg szabály, tehát a fajképződés. Amikor a természetben bizonyos fizikai okok miatt leválaszt a természet az anyapopuláció vagy leánypopulációt, és ez kénytelen hosszú időn keresztül egymás között szaporodni, és amikor visszakerül az anyapopulációhoz, mikor ez a természetes gát megszűnik, az egész anyapopulációt át tudja alakítani. Now, an important rule for this inbreeding is when in nature a group of a species gets separated into two groups, the main mother group and then a smaller sister group, and the smaller sister group is forced to be inbred with each other. Obviously their traits will be similar, and when these two groups are reintroduced, the sister group, which has been inbreeding and carrying on all its traits, could completely change the genes or traits of the original mother group. Most magának a rokontenyésztésnek a lényege, hogy azokat a dolgokat, amik számunkra nem kívánatosak, azt levetkőztessük a tenyésztett egyedekből, ami meg nálunk kívánatos, azt felerősítsük. Tehát ezzel gyakorlatilag azt akarjuk elérni, hogy a gének egy bizonyos körön belül tudjanak mozogni. Now the main purpose of this inbreeding is to discard or get rid of the undesirable traits in a group, and to make stronger the desirable traits in a group, and so to make kind of a area where the genes can be in, the desirable genes. Na most, egy nagyon fontos dolog a kiválogatás. Now the selection is a very, very important process. Ez nagyon fontos, mert az, amiről beszéltem a testvérpárból, én ha most kitenném a 7 galambot neked ide, a 7 galambú 6 tökéletesen egyforma. Egy csak a színével tér el, mert az az alapító anyának a színére örökült. Az összes többi az alapító hímnek a színét örökülte. Now it's very important because if I put the 7 pigeons here in front of you, 6 would be identical, completely identical, and one of them would just be different in color, inheriting the color of their mother. Na most azért a színt hoztam, mert a szemmel látható. Emellett ugye vannak olyan tulajdonságok, amik szemmel nem láthatók, mérleggel nem mérhetők, és a többi, tehát belső tulajdonságok, de azokat ugyanígy rövid le lehet zárni, mint például a színöröklést. Now I brought up color because it is easy to understand and it's very clear to see when it is different, but the same applies for other traits which you can't see. You can't measure with anything, and sort of these invisible traits that still get passed down, and maybe not all the offspring are completely identical. So you can use this to select the desirable or undesirable traits. Na most
Ugyanez vonatkozik, amit elmondtam a apa-lánya párosításra, az anya-fia párosításra és az unoka-testvér párosításokra is. Ugyanez vonatkozik, hogy azzal, hogy én csináltam egy rokontenyésztést, még nem használtam fel a galambot. Tehát azt fel is kell használni, azt be kell építeni a tenyészetembe, és ezért kell újra megcsinálni a rokontenyésztést. Arról nem beszélve, hogy az állattenyésztésben a rokontenyésztésnek vannak káros hatásai is. Itt megállok, fordít le. So the same applies for all relative inbreeding, whether it's paternal, maternal, or with cousins. This is a process that has to be repeated. The offspring of like a relative inbreeding has to be built back into the community of the loft, and the process has to be repeated for there to be positive and effective results. Now, in terms of inbreeding, there's also negative outcomes, which we will talk about now. Tehát akkor térjünk ki arra, hogy a beltenyészthetnek a postagalamboknál mik a hátrányai. Now let's get into the topic of what are the negative effects of inbreeding in pigeons. Gyenge szervezeti szilárdság, weak system structure, gyenge szaporodás, like infertility or not gyenge versenyteljesítmény. And weak race performance. Egészségállapotra ki a? Hát a vitalitás. Hát vitalitás. And also worse health, worse szervezeti szilárdság, meg a vitalitás ugyanaz. Csak próbálok magyarul beszélni, mert sok ember nem érti. Igen. Na most a rokontenyésztést, tehát a haszonállat tenyésztők, azok azt mondják, hogy mindaddig kell folytatni a rokontenyésztést, amíg a rokontenyésztési károsodás el nem tűnik. Tehát azokat az egyedeket kell kiválogatni, akiken nincs rokontenyésztési károsodás. Tehát nem csökken nagyba a testsúly, szaporodik, nem betegszik meg és a többi. Now, an important thing to remember with this, an important saying with inbreeding is you have to carry on this process of inbreeding until these negative effects that come from inbreeding disappear. So, for example, from the offspring of a relative inbreeding pigeons, you have to select the ones that do not have negative effects, that do not get sick easily or are smaller or less in weight. And you have to breed those together until you have completely eliminated the negative effects of the inbreeding within the group of inbred pigeons. Zárójelben jegyzem meg, illetve kérdezem. Vannak, akik azt állítják, hogy nem szabad a postagalamboknál, főleg a versenygalamboknál sem rokontenyésztést folytatni, csupán csak jót a jóval. Mennyiben van ezeknek igazuk? Now, a closing question is there's many that state that for racing pigeons you should not inbreed, rather just pair good performance pigeons with other good performance pigeons in a mate. Van is, meg nincs is. Igazuk. Lelőtted a poént, mert én erre külön ki akartam térni. Tehát hadd mondjam meg először azt, hogy a megfelelő mennyiségű vagy megfelelő erősségű rokontenyésztés után mindig keresztezésnek kell következni. There is some truth in what people say, but there's also some misconceptions. An important thing to remember is after any amount of inbreeding in a group or in a bloodline of pigeons, some form of crossbreeding has to occur. Na most válaszolok a kérdésedre. Tehát van egy úgynevezett szintetikus tenyésztés. Ez a jóta, az Anker Alfond által közreadott jóta-jóval tenyésztési módnak egy továbbfejlesztett változata. Ehhez minimum 4 szuperegyet kell. Tehát szuper teljesítményű egyet kell. És akkor abból 2 tojó, 2 párba állítják, és abból a kapott utódokat megint párba állítják, tehát csinálnak 2 F1-es
generációt, és csinálnak egy F2-es generációt, és azok lesznek a versenygalambok. Ez tökéletesen működhet, feltéve, ha jó az öröklődése, tehát jól örökít mind a 4 egyed. Mert hogyha a 4 egyed maga is sokszoros keresztezésből származik, akkor egyáltalán nincs rá garancia, hogy jól örökít. To answer your question, there is some truth in it, as if you get 4 completely unique prize-winning pigeons, it is possible to make 2 pairs of them and then put their offspring together to then make a pair. It is perfectly, completely okay to do this, and it will most likely have a good effectiveness and a good result if the passing of the genes is good, if the pigeons get all the traits from the parent pairs. Because if the parent pairs themselves have been inbred or crossbred too many times, then there's no guarantee that all the traits will get passed along to the offspring. Pontosan ezért akár a szintetikus, akár pedig a rokontenyésztés és köröztetés módszert válasszuk, mindig utána erős versenyeztetés következzen. Now, what I mentioned before, this was known as synthetic breeding, and whether you choose synthetic breeding or crossbreeding or inbreeding, it is very important that after you have to do rigorous race and flight training. Mivel a postagalamboknak a tenyésztésébe csak úgy lehet fejlődést elérni, ha mindig a legkiválóbb egyedeket, illetve vonalakat visszük tovább, ugyanez van, mint a lótenyésztésben, a tenyésztés alapja először is a teljesítmény. Mindig a teljesítményt kell figyelembe venni. Now, this is very important for pigeon breeding, as there has to be results. This is the same for horse breeding or any type of breeding. Just the main underlying truth of breeding is for there first to be breeding, there has to first be results. This is why you must raise the pigeons. Volna még egy kérdésem. Vannak, akik azt a nézetet vallják, hogy a tenyésztés során azokból lesz a legjobb versenygalamb, tehát utódokból, amikor az úgynevezett téli első 3 hónapban kelnek. Osztod ezt, mondjuk január, február, március, osztod ezt a nézetet? Nem. There are some that say to make a good racing, to have good racing offspring from a mate, they must be hatched in the first 3 months of winter. So that would be December, January, February, this area. Do you agree with this? Nem. No. Nem, egy pillanat. Nekem vannak különböző statisztikáim. Minden egyes egyednek mérem a teljesítményt. Természetesen ducon belül. És amin növekszik, ugye a gyűrűszám, követhető, hogy első széria, második széria, harmadik szériából keltek a galambok. Na most ugyanannyi jó galamb van az első szériában, mint a másodikban vagy a harmadikban. Most az, hogy esetlegesen egy-egy különbség van, de gyakorlatilag ugyanúgy mindegyikben van jó galamb, meg gyenge galamb is, meg közepes is. Now I have my own statistics. Within loft, of course, I measure the statistics of individual pigeons, and as new pigeons get added to the loft, I keep them all in series, series 1, series 2, series 3, and there's not more or less good statistics in any of the series than others. All of them have great performing pigeons, bad performing pigeons, and middle performing pigeons. Na most a korai tenyésztésnek maratonos versenyzés szempontjából van előnye. Now, for early breeding, there is some advantages in terms of marathon racing pigeons. Ugyanis általánosságban az a nézet van, hogy galambot 2 éves koránál előbb nem érdemes maratonra küldeni. On average, there's an outlook that pigeons under the age of 2 years should not be sent on marathon races. Tehát 100%-ig én ezzel sem értek egyet, mert néha én is küldök éves galambot, és még helyezi is magát. Now, I completely don't agree with this statement, as I myself sometimes send a 1-year-old pigeon to race, and they get a good placement, a good standing. De most ezek a galambok általában
az első szériát, tehát az első költési szériából származnak. Now, usually these pigeons come from the first series of pigeons in the loft. Csak van egy lényeges különbség. Just Ezek a one galambok difference. nem évesek. Ezek a galambok másfél évesek. These pigeons aren't 1 year old, they're 1.5 years old. Így van. Right. Mi a véleményed arról, mert állítólag vannak olyan tenyésztők, akik születési évükben a madarakat, tehát a fiatalok röptetésében nem engedik, nem vesznek részt, csupán csak 1 éves korukban kezdik mozgatni. Igazuk van véleményed szerint, vagy nincs? Lehet is igazuk, meg nem is. There are certain breeders which, for the first year of a pigeon's hatching, will not train them, will not put them to flight or put them to race. What is your opinion on this? Én magam részéről azt gondolom, maga a galamb, a galambok versenyeztetésében maximum 30%. In my opinion, in the terms of pigeons, the group of pigeons that are fit for race in a group of pigeons is only about 30%. Na most a másik 70% a technológia. The other 70% is the technology. Most a technológiában értem a tenyésztés technológiáját, tehát mivel párosítok. Értem a ducban bevezetett általános technológiát, tehát fészekrő, özvegyen, félözvegyen, totál özvegyen röptetek. A takarmányozási technológiát és a tréning technológiát. Now by technology I mean the breeding technologies, the technologies in the loft, so nesting, and the technologies in the loft as in the averages of the loft. Na most a korai tenyésztés, meg általában maga a tenyésztés, mikor van, tehát minél melegebb az idő, annál egészségesebb fiatalok tudnak nőni. De elvileg. De a valóságban nem így van. A valóságban az van, hogy még a spajspecifimos baktériumok januárban például még alszanak, decemberben, januárban még alszanak. Tehát még nem szaporodnak, nem, mert hideg az idő, tehát nem fertőznek úgy. Now, on average, it is believed that as the weather gets warmer and the pigeons start to hatch, they'll be healthier the warmer the weather this is. But this is not always true, because early hatched pigeons, sometimes around December or January, sometimes around that time, the bacteria is still dormant and will not make them sick. Hölgyeim, uraim! Köszönöm szépen, hogy velem voltak, köszönöm szépen a riportalanyomnak, a segítségért hívott Tóth Barnabásnak, hogy segített fordítani. Kérdésem, hozzájárultok-e ahhoz, hogy ez a videó felvétel is felkerül a világára? Igen. Köszönöm, iratkozzanak fel a YouTube csatornámhoz. További szép napot önöknek!